Isten, figyelmezz az én segítségemre. Uram, siess meg segíteni engem. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentlélek Istennek, miképpen kezdetben van most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Amen. Halleluja! Ülj az én jobbomra, mondd az Úr az én Uramnak. Ülj az én jobbomra, mondd az Úr az én Uramnak. Mondd az Úr az én Uramnak. Ülj az én jobbomra, míg ellenségedet csámolják teszem. A te lábaidnak, a te erődnek pálcáját kibocsátja az Úr Sionból. Uralkodjál a te ellenségeid közepette. Te nálad van az elsőség a te hatalmadnak napjára szentség fényében. Magamból szültelek téged a hajnali csillag előtt. Megesküdött az Úr és meg nem bánja. Pap vagy te mindörökké, Melchizedek rendje szerint. Az Úr áll a te jobbod felül, haragja napján eltapossa a királyokat. Így életet tesz a nemzetek között, ahol testeket halomba gyűjti. Összezúzza fejüket a széles harcmezőn. Útja közben a patakból iszik. Azért emeli magasra büszkén a fejét. Dicsőség az Atyának és Fiúnak, és Szentlélek Istennek, miképpen kezdetben vala most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Amen. Ülj az én jobbomra, mondd az Úr az én Uramnak. Hálát adok néked, Uram, teljes szívemből. Az igazak tanácsában és gyülekezetében. Nagyok az Úrnak művei, ismerjék meg őket mind, akik szeretik. Fölnség és ékesség az ő művében, és igazsága megmarad örökkön örökké. Emlékezetet szerzett csodatetteinek az irgalmas és könyörülő Isten. Eldelt adott az őt félőknek,
megemlékezik az ő szövetségéről örökké. Cselekedeteinek erősségét hirdeti az ő népének, hogy nekik adja a hitetlenek örök részét. Az ő kezének műve igazmondás és igaz ítélet. Erősek, mint az ő végzései, szilárdan állnak minden időkre. Hűségben és igazságban hajtja végre őket. Váltságot küldött az ő népének, megparancsolta örökké az ő szövetségét. Szent és rettenetes az ő neve, a bölcsesség kezdete az Úr félelme. Jól gondolkodnak mind, akik e szerint cselekednek. Az ő dicsérete pedig megmarad örökkön örökké. Dicsőség az Atyának és Fiúnak, és Szentlélek Istennek, miképpen kezdetben vala most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Amen. Ülj az én jobbomra, mondd az Úr az én Uramnak. Boldog ember az, ki az Urat féli, az ő parancsolatait igen kedveli. Hatalmas részen maga a földön, az igazak nemzetsége megáldatik. Dicsőség és gazdagság az ő házában, és az ő igazsága megmarad örökkön örökké. Az igazaknak a sötétségben világosság támad. Ő az irgalmas, könyörülő és igaz. Jól észed annak, ki könyörül és szívesen áll, az ő dolgait igazul rendezi, meg nem inog az mindörökké. Örök emlékezetben részen az igaz, nem fél a gonosz hírhallástól. Erős a szívem, mivel hogy az Úrban bízik, bátor az ő szíve. Azért nem rettem, míg nem meglátja ellenségeinek bukását. Osztogat, adakozik a szegényeknek, az ő igazsága megmarad örökkön örökké. Fölemeltetik a feje dicsőséggel. A bűnös látja ezt, és harag fogja el. Fogait csikorgatja, és irítségben emészti magát. A gonoszok kívánsága semmi része. Dicsőség az Atyának és Fiúnak, és Szentlélek Istennek,
Mindörökké, Úrunk, megmarad a Te igéd. Mindörökké, Úrunk, megmarad a Te igéd. Mindörökkön örökké a Te igazságod, megmarad a Te igéd. Dicsőség az Atyának és a Fiúnak és a Szentléleknek. Mindörökké, Úrunk, megmarad a Te igéd. Ki minden fénynek Atya van, és a napokra fényderít, s midőn az ősvényt alkotán, világnak adtál kezdetben. Ki egy nappá avattad azt, mire kelcsestet összekül, sötét káosz csúszik reám, hallja sírásunk és imán. Ne kelljen bűnök terhével, az életet így hagyni el. Hiú gondolattal teli, s végen bilincsel küzdeni. Lelkünk tegemet ostoroz, jutalmunk életkincset hoz. Kerüljük, ami kárt okoz, tisztuljon minden, ami rossz. Ezt teljesítse az Atya, s vele egylévő egy Fia, aki veled uralkodik, ó lélek minden századig. Szálljon fel, Uram, az én imádságom. Miként a tömér füst a Te színed elé. Nektek adatot tudni Isten országának titkát. Nektek adatot tudni Isten országának titkát. Magnificat, anima mea Dominum. Et exultavit Spiritus meus, in Deo salutare meo. Quia respexit humilitate ancille sue,
országának titkán. Et misericordiae eius a progenie in progenies, timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes descede, et exaltavit lumines, exurientes in plenitudes, et divides divisit in annes. Nektek adatot tudni Isten országának titkát. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae, sicut locutus esat patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Nektek adatot tudni Isten országának